Üdvözöllek mindenkit ebben a videóban. Ma arról fogunk beszélni, hogy miért is fontos az elszántság, és milyen jótékony hatásai vannak az életünkben. Az elszántság segít abban, hogy elérjük a kitűzött célokat az életben. A folyamatos erőfeszítés és az elhivatottság kulcsfontosságú a siker eléréséhez. Az elszántság segít abban, hogy fejlesszük önbizalmunkat és higgyünk saját képességeinkben. A rendszeres gyakorlás és kitartó munka által megerősödik az önbizalomunk, és bátran szembenézünk az élet kihívásaival. Az elszántság segít abban, hogy jobban kezeljük az időnket és hatékonyabban dolgozzunk. A rendszeres gyakorlás és a kitartó munka által megtanuljuk, hogyan oszthatjuk be az időnket úgy, hogy minél hatékonyabban érjük el céljainkat. Az elszántság segít abban, hogy csökkentsük a stresszt az életünkben. Az rendszeres gyakorlás és a kitartó munka által megtanuljuk, hogyan kezeljük a stressz helyzeteket és hogyan találjuk meg a belső békét. Az elszántság segít abban, hogy folyamatosan fejlődjünk és jobb emberekké váljunk. A rendszeres gyakorlás és a kitartó munka által folyamatosan tanulunk és fejlődünk, és képesek vagyunk új készségeket és ismereteket elsajátítani. A fegyelem egy alapvető tulajdonság, amely kulcsfontosságú szerepet játszik szinte minden életünk területén. Ez az a motorja a sikernek, a személyes teljesítménynek és az egyéni fejlődésnek. Az évek során a diszciplinát különböző tudományterületeken tanulmányozták és ünnepelték, a pszichológiától a filozófiáig, és fontossága tagadhatatlan. Először is alapvető megérteni, mit jelent valójában a diszciplinának lenni. A fegyelem nem csak szabályok követéséről vagy szigorú időbeosztások betartásáról szól, hanem arról is, hogy olyan mentalitást neveljünk ki, amely elősegíti az önuralmat, a kitartást és a kitartást a kihívásokkal szemben. Ahogy Jim Rohn, a híres szerző és motivációs előadó jól mondta, a fegyelem a célok és a teljesítmények közötti híd. Más szóval, a diszciplina az, ami lehetővé teszi számunkra, hogy az első lépést megtegyük a céljaink felé, és azon az úton maradjunk, még akkor is, ha a dolgok nehézé válnak. Ezen kívül a diszciplina kutatásának is számos tudományterülete volt. Például a pszichológiában végzett kutatások azt mutatták, hogy a késleltetett jutalom képessége, amely az önuralom alapvető része, erősen korrelál a sikerrel az életben. Walter Mischel híres májvaku-tesztje, amelyet az 1960-as években végeztek, azt mutatta, hogy a gyerekek, akik képesek voltak ellenállni annak a kísértésnek, hogy azonnal megegyenek egy májvakukrot, cserébe később 2 kapjanak, nagyobb akadémiai, szakmai és személyes sikernek örventek évtizedekkel később. Ezen kívül a kitartásról szóló tanulmányok azt sugallják, hogy ez egy olyan képesség, amely idővel és edzéssel erősíthető. Roy Baumeister, egy híres pszichológus kutatásai szerint az önuralom hasonlítható egy izomhoz, amely idővel erősödhet és fejlődhet. Tehát a rendszeres diszciplinális gyakorlással valójában erősítjük az önuralmunkat és növeljük a képességünket az ellenállásra a kísértésekkel szemben és a céljaink kitartására. Az pszichológiai előnyök mellett a fegyelem közvetlenül kapcsolódik a fizikai egészséghez és jóléthez is. Például egy diszciplinált edzési rutin fenntartása nem csak javítja az állóképességet, hanem csökkenti az életmódból eredő krónikus betegségek kockázatát is, például szívbetegségek, cukorbetegség és elhízás esetén. Hasonlóan, egy diszciplinált étrend fenntartása segíthet a megfelelő testsúly fenntartásában és számos egészségügyi probléma megelőzésében, amelyekkel a rossz táplálkozás járhat. Összefoglalva, a fegyelem sokkal több, mint csak egy erény. Ez egy hatalmas eszköz, amely segít elérni céljainkat, a siker és az életminőségünk javítása felé. Legyen szó személyes, szakmai vagy akadémiai célokról, a fegyelem az az üzemanyag, amely előrehajt minket. Ezért érdemes mindennapi életünkben kultiválni, mivel az előnyök megszámlálhatatlanok és tartósak. Ahogy az ókori görög filozófus, Arisztoteles mondta, azok vagyunk, amit ismételten teszünk. A kiválóság tehát nem egy tett, hanem egy szokás. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Remélem, hogy inspiráló volt számodra, és ráébresztett arra,
hogy milyen fontos az elszántság az életünkben. Ne feledd, hogy minden nap új lehetőséget jelent a fejlődésre és a siker elérésére. Legyél elszánt és higgy magadban. Viszlát a következő videóban.